Üdvözöllek, ez a közös filmnézés, a filmes kibeszélők alvilági műsora, ahol most 3 vendéggel a boszorkányos filmeket járjuk körül. Sziasztok! Boszorkányos filmekről lesz szó, és Szakály Réka az egyik vendégem, és Mirazénó a másik vendégem, mert nagyon vártam ezt a beszélgetést, mert mindkettőtökről tudom azt, hogy foglalkoztok most éppen olyan történetekkel, filmekkel, ahol megjelenik a boszorkány, főleg a folklór boszorkány tematika. Pár szóban bemutatlak titeket. Réka grafikus és animációs rendező. Ehhez puskázok a Bibliámból, mert a 2020-as filmed volt a Reduction, ami friss húson nyert fődíjat, és azóta te azért grafikusként dolgozol, de amellett fejleszted a saját animációs filmedet, ami, ha jól tudom, mivel együtt dolgozunk, és tudom, hogy nem változott a történet, női főszereplős történet és egy rövid film, de kérlek, mesélj arról, hogy mi a témád, mik azok a gondolatok, amik érdekeltek, amikor elkezdted írni ezt a történetet. Hát ugye már az első filmem is, amit ugye említettél, ez az ilyen nők közötti kapcsolat, ami engem így nagyon foglalkoztat, és valószínűleg főleg azért, mert nő vagyok, és így nagyon érdekesnek találom ezt a nők hogyan viszonyulnak egymáshoz, és ugye például ez a boszorkány témában nagyon jól kijön, és most így nem spoilerezek, de hogy a filmekben is ugye elég erős szerintem ez a nők közötti szál. És a mostani filmtervem az igazából olyan szinten ezt körbejárja, hogy megjelenik benne egy haláleset és egy idősebb asszony, és hogy nem, tehát tematikáját nézve ráfoghatjuk, de nem szó szerint ez van benne, csak előjön ez a halálfeldolgozás, nők közötti viszony, öröklődött traumák, és ez kicsit szerintem beleívódik, de úgy fogalmaznám, hogy panel, boszorkányság, vagy hogyha egy szót használhatnék erre, hogy így leírjam, szerintem ezt mondanám. És Réka egyébként Tatabányáról jött Pestre, tehát hogy azért a történeteidben ott van ez a Tatabánya életérzés talán? És igen, olvastam egy interjúdat, ahol ugye rákérdeznek, hogy a groteszk meg a horror szeretete az honnan jön, és akkor említetted ezt az abszurd valóságot, ami talán a tatabányai gyerekkorhoz kapcsolódik, hogy erről mesélsz egy kicsit? Igen, amúgy egy ilyen vicces idekötés, hogy amúgy Tatabányán engem múltkor jól megszittak a kocsmában, mert ugye én panel gyereknek állítottam be magam, és amúgy így 4 emeletesbe laktam, és az nem számít panelnak, és ezt így megkaptam, hogy innentől kezdve ez így nem annyira valid. Én azért még tartom ezt az állítást. Hát igen, amúgy... Igen, hát ott a panelnél voltak érdekes dolgok, hogy ilyen csirkét vágnak a pingpongasztalon, amit ugye így a elemeiben elő fog jönni majd így a mostani sztorimban is, de hogy van egy ilyen misztériuma ennek. A Fox Tossing egy 2023-as film, elképesztően különleges és egyedi, aki még nem látta, azért majd fel fog kerülni streamingre, de még fesztiválkörön van, úgy tudom. Többek között Szansziban is volt, én a Kafon láttam. Kérlek, mesélj arról, hogy milyen kutatómunka előzte meg ezt a filmet, mert azért ez egy történelmi téma, ami talán napjainkban is aktuális, de miért? Igen, ez egy történelmi véres sportról szól, ez egy főúri szórakozás volt akkoriban, hogy igazából rókákkal dobálóztak, és aki a legtöbb rókát meg tudja ölni, az úgymond nyeri a versenyt, és amikor hozzáfogtam ehhez a kutatómunkához, nagyon, nagyon kevés forrásom állt a rendelkezésemre, szóval leginkább ilyen a korabeli egy-két részkarc, meg cikkek, de azért így a kútfejemet is használnom kellett hozzá. Aminek leginkább utána néztem, azon kívül, hogy néztek ki azok a jelmezek, meg milyen volt ez a barokk millió, azon kívül azért kíváncsi voltam arra, hogy fejben is mibe voltak az emberek, és mi volt az akkor a mérvadó szellemiség, ami átjárta azt a korszakot, és akkor ennek fényében próbáltam ezt a filmet is az irányba terelni. Most viszont nem a Reductionről, sem a Fox Tossingról fogunk beszélgetni, mert ebben a sorozatban többnyire külföldi filmeket választunk témának. Általában úgy állítjuk össze a filmeket, hogy legyen egy
régebbi film, meg egy kortárs, na most ez nem így fog történni. Az egyik filmünk a Hagazussza lesz, amit Zénó ajánlott, ez egy remek német film, 2017-es, a másikat pedig még Réka is említette, amikor horrorfilmekről beszéltünk, ez a Robert Eggersnek a The Witch című filmje 2015-ből, és mindkét film boszorkányokról szól, az egyik a 15. században játszódik, a Hagazussza, a Witch pedig a 18. században. Most tehát egy időutazásra hívunk titeket. És akkor a 15. században érkezünk. A Hagazussza az a film, amit Zénó ajánlottál, miután a boszorkányos tematika előkerült, és miért ajánlottad ezt a filmet? Mikor láttad először? Fú, nem is tudom, hogy pár éve valami boszorkányos filmekkel kapcsolatos listán találtam, mert direkt boszorkányos filmet akartam keresni valamilyen Halloween-i témában, és belefutottam, és sehol máshol nem találkoztam igazándiból ezzel, és egy ilyen igazi gyöngyszem volt, szóval egy nagyon kellemes meglepetés volt, amikor ezt a filmet először láttam, mert elég egyedülálló, ugye maga műfaját tekintve, szerintem egy ilyen kicsit átmenet, egy ilyen horror, egy ilyen klasszikus értelembe vett horrorfilm, kicsit egy ilyen arthouse, és van benne egy ilyen realista vonal is valahol, ami szerintem egy ilyen baromi érdekes kombinációt hozott. Nem tudom, hogy miért van ez a film így eltűnve, szóval, hogy lehetne ebből simán egy ilyen kultfilm, de valamilyen oknál fogva nem emelkedett ki a többi hasonló kis boszorkányos filmek közül, amiből amúgy baromi sok van, de szerintem nagyon-nagyon kevés az, ami így valami művészi értékkel bír. Szerintem egyébként ez az a film, ami hosszú távon érik be. Ez a Hagazussza 2017-es film, és már a premierje sem egy nagy fesztiválon volt, hanem a Fantastic Festen, ami egy fesztivál, főleg a zsánerfilmeknek, de hogy én csak azért hallottam róla, mert te mondtad, van egy magyar címe, az a magyar címe, hogy Árnyék, de hogy tényleg egy ilyen érdekes találkozás volt, talán pont azért, mert a boszorkány lélektanával úgy foglalkozik, hogy tényleg ott egyrészt a nyomasztó hangulatát teljesen át tudod érezni, másrészt együtt tudsz menni a boszorkánnyal, és volt ez az egyik interjútban olvastam, hogy a pszichológiai horror és a horroroknak ez a lelki, pszichés vonulata az, ami érdekel. Neked milyen volt most először látni ezt a filmet? Fú, nekem nagyon jó élmény volt, és nagyon érdekes élmény, főleg a Witch után. Tehát, hogy az a baj, hogy én automatikusan elkezdtem ezt a kettőt így nagyon összehasonlítgatni, és igazából én nagyon egy ilyen szimbolikus filmnek tartom, amit lehet, hogy most még nem kezdek el úgy kifejteni ezt az egész rendszerét, de mint pszichológiai horror szerintem nagyon jól működik, meg nagyon... Én úgy válaszolnám meg, hogy szerintem miért nem annyira befutott ez a film, mert szerintem tempóját tekintve azért meglehetősen lassú. Tehát, hogy igen. A mostani filmekhez képest azért szerintem fogyaszthatóságilag meglehetősen úgymond, szerintem egy átlagnézőnek okozhat az mondjuk kihívást, hogy azért itt tényleg elég sok a fix beállítás, amikor lassan történnek dolgok, és nem feltétlenül ez a pörgős, ilyen hollywoodi vágás szerepel. Nagyon furcsa egyébként úgy beszélgetni, hogy közben úgy néztek ki, meg gondolom én is, mint hogy nem is tudom, egy ilyen erdőből jöttünk volna, és hogy olyan szavakat használunk, amit valójában nekünk tényleg most visszafele kéne beszélnünk latinul. De szerintem az erdei emberek nem tudtak latinul visszafele beszélni akkoriban. Mielőtt elkezdünk beszélgetni mélyebben a Hagazusszáról, meg a jelenetekről, a jelenetsorrendről, a koncepcióról, foglaljuk össze, hogy miről szól ez a film, és ki az, aki erre vállalkozik. Van-e? Hagazusszát megpróbálhatom összefoglalni. Hagazusza igazából így a boszorkánnyá válás történetéről szól. Hogyha nagyon summásítva szeretném, akkor van egy fiatal lány, akinek a Pestisben haldokló anyja, hogy falu szélén laknak valahol az vagy az erdő szélén laknak valahol, és van neki egy haldokló anyja, aki aztán megadja magát a betegségnek, és a kis csaj pedig egyedül próbálkozik fölnőni és valahogy szocializálódni, aki aztán egy hasonló ilyen számkivetett asszonnyá válik egy gyerekkel, akik nem tudjuk, hogy honnan van. És a falubeliek, vagyis a szomszéd falubeliek pedig hát nagyon rossz szemmel néznek rá, meg félnek tőle, és ki is használják.
És aztán ez a film azért így elég jól megmutatja szerintem azt a folyamatot, hogyha valakit te sokáig az ellenségedként kezelsz, vagy félsz tőle, akkor az valóban gonoszszá válik, és ártó szándékkal fog hozzád is viszonyulni, vagy ártani fog neked. Szóval ez egy ilyen érdekes kis lélektani folyamat, ahol ez így megmutatkozik. Ez egy német-osztrák film, Lukas Feigelfeld rendezője, ez egy diplomafilm. Ami ahhoz képest, hogy diplomafilm nagyon érett koncepcióban is, meg ahogyan végigvitte azt a történetet, és ábrázolta ennek a nőnek a boszorkánnyá válását. Én nagyon furcsáltam, hogy ez egy diplomafilm, mert érett alkotásnak tűnik. És utána olvastam, hogy a rendező Bécsben végzett fotográfia szakon, és utána ment el a Berlini Filmművészeti Egyetemre, és már miközben fotográfia szakon volt, már akkor tudta, hogy filmezéssel akar foglalkozni, a diplomafilm és egy 16-os rövidfilm volt. De hogy ami nagyon megfog ebben a filmben, az az, hogy képekkel dolgozik, és nagyon tudatosan használ motívumokat, amiket ezerszer láttunk már boszorkányos filmekben, és hogy mik ezek a motívumok, ugye, amiket mindig megtalálunk a boszorkány történetekben. Mindenki mondjon 2, ami eszébe jut. Kecske, vér. A gyerek is szerintem Igen. egy ilyen fontos elem. Ja nem, nekem az áldozat jutott eszembe, hogy mindig megjelenik valamilyenféle állati vagy emberi áldozat adott A kecske és a esetben. gyerek is általában ez a... Hát az Igen. erdő, a természet még az, ami egy ilyen nagyon fontos szimbólum szerintem. Meg bármi, ami igazából a pogánysághoz köthető valamilyen formában, ami akár lehet ez egy talizmán, vagy lehet ez egy koponya is ebben az esetben. Szóval bármi, ami bálványnak számít. Miért vonzódunk ezekhez a történetekhez. Én amikor beszéltünk erről, Meggondolkoztam azon alapítottam, hogy tényleg Vége csapó, vége Jó, csapó! most nagyon lefolyt Nagyon. az arcomikon. Ugye? Ugye? A legjobb. 9-es. Én lehet, hogy itt behoznék egy ilyen társadalmi szálat, mert hogy az igazság, hogy a boszorkányok azok egy ilyen elég erős feminista ikonok voltak. Most már nem annyira, de hogy ez ugye azért is volt, mert ha most belegondoltuk, ugye az első ilyen boszorkány ábrázolás, amivel találkozol, ezek a mesék, amiben mindig tök gonoszok, meg ez történik, van a hófehérke, és ugye idő után elindult a filmekbe, hogy a boszorkányok főszerepet kaptak, és ugye kicsit ez az erőteljes nőt ábrázolják, akinek ugye van hatalma, és így megfordultak, hogy a gonoszból átmentek ilyen hősé szinte, és ugye erről elég sokat olvastam, hogy ők azért elég így ilyen feminista ikonnak számítanak, és szerintem személy szerint nekem az is nagyon izgalmas ezekben a filmekben, hogy nem tudom, tehát nagyon sok ilyen nőjelen megjelenik, és nagyon könnyen össze lehet kötni szerintem a modernitással, és hogy például én azért találom ezeket nagyon izgalmasnak, ez egy ilyen plusz rétegnek érzem, hogy ezek azért lettek populárisabb témák. Ezzel egyetértek, hogy egy ilyen feminista ték az mindig azért ezekben benne van, és hogy meg ugye maga a számkivetettségnek a tematikája, meg egy kis közösségen belüli dinamikák, azok még szerintem, amik marha érdekesek tudnak lenni. Szóval nekem is, amikor utána olvastam mondjuk a szellemi boszorkánypereknek, mondjuk ennek a politikai vetülete az, ami marhára érdekelt, hogy akkoriban Angliában miután megvolt az egyházszakadás, azután mondjuk a katolikusok lettek az első számú főellenség. Akkoriban volt például a Guy Fawkes, akinek akiről V mint vérbosszus maszkot mintázták, ő is egy úgymond ilyen aktivista per terrorista volt, aki merényletet akart elkövetni az első James Jakab király ellen, aki egy protestáns király volt, és a katolikus rituálékat is kezdték összemosni a boszorkánysággal, és az első James írt egy ilyen könyvet aztán, hogy Démonológia címmel, ami aztán egy ilyen bibliája lett ennek az egész ügynek, és akkor innen meg megjelenhettek már a hasonló jellegű ilyen eléggé jellegzetes alakok, mint például volt ez a Witch Hunter General Hopkins
nevű pasi, aki egy ilyen önjelölt inkvizitor volt, és baromira megszedte magát azon, hogy Angliában rámutatott erre és erre az emberre, járta az országot, és kiszúrta, hogy ő boszorkány, és aztán jól kivégezték őket. És szerintem mindig akkor jelennek meg ezek a fajta szélsőségek, amikor vagy egy nagy társadalmi átrendeződés van, mint akkor mondjuk ez az egyházszakadás, vagyis ez már egy kicsit utána van, de igen, vagy amikor egy kis közösség léte forog veszélyben. És ezek az emberek, akik például átvándoroltak Amerikába, azok a puritánok, azoknak nagyon meg kellett küzdeniük ott ezek a szálemi közösségekben, például a fennmaradásért nagyon féltek az indiánoktól, például minden, ami indián volt, az sátáni, és nagyon szigorú erkölcsi rendszerint éltek. És az, ami ebben nem fért bele, az ott egy baromi nagy lavinát tudott elindítani, és így is történt aztán. Egyébként ez a veszély helyzet, ez ott van mindkét filmben, amiről beszélgetünk, ugye a The Witch-ben, ahol átmennek az angliai telepesek Amerikába, és a saját közösségükből kiválnak vallási okokból, és megpróbálnak a családfő vezetésével egy új közösséget, kolóniát alapítani, ami hát erről majd beszélünk, hogy maga ez a vállalkozás milyen veszélyeket rejt magában, hiszen utána beigazolódik, és ugye a családfő karaktere von is egy kapcsolatot a között, hogy a bal szerencsét talán ez a döntés hozza, de hogy arról van szó, hogy egy kamaszlánnyal és 4 pici gyerekkel egy család kivonul az erdő szélére, amíg a Hagazusszában pedig már önmagában az alaphelyzet, hogy egy anya egyedül neveli a gyerekét a falu mellett, megadja ezt az alapérzést, és utána, amikor a főhősünk Albrun beszél végre a falusiakkal, és akár úgy tűnhet, hogy őt be fogják fogadni, akkor a falusiak mondják, hogy vagy hát az a falusi, aki nyit felé látszólag, hogy hát de a veszély az jön, itt még biztonságban vagyunk, mert jönnek az idegenek, a zsidók, nem tudom, tehát hogy ott van a félelem, amit utána kivetíthetnek a boszorkányra, mert a bűnbakkeresés az, ami ezeket a boszorkánypereket is elindította. Amikor elkezdtétek ezeket a történeteket olvasni, akkor mi volt az, ami motiválta ezt a kutatásotokat, vagy érdeklődéseteket? Hát igazából az a baj, hogy így abból kiindul, hogy nő vagyok, így ezek a témák engem nagyon foglalkoztatnak, és hogyha belegondolunk, tehát hogy ugye az a baj, hogy így nem tudom ezt lehasítani róla, és nekem ezek egyben működnek, ezek a szimbólumok, és azért mindkét filmben olyan erőteljes, tehát hogy megjelenik ez a egyedülálló nő, gyerek, menstruáció, a szexualitás, tehát hogy nagyon sok olyan elemmel dolgozik, ami engem amúgy is így foglalkoztatott, és igazából én csak önmagában egy ilyen olyan kutatást kezdtem el, hogy nők a horrorban, ami szintén nagyon érdekelt, és akkor ez átvezetett ide. Meg tényleg volt egy korszak, amikor a feminizmus nagyon sokat használta a boszorkányokat, meg ugye azért ez a boszorkányüldözés, ez egy ilyen sérelem is úgymond, amit így láttam most már így modernizálva felhasználni. Igen. Igazából engem így ezek inspiráltak főleg, meg azt, hogy imádom a horrorfilmeket, tehát ugye ez is a része. Nagyon fontos szerintem, engem mindig az ilyen politikai, vallási vetülete érdekel ezeknek a dolgoknak, hogy mai fejjel tényleg csomószor úgy gondoljuk, hogy mi jobban tudtuk volna kezelni ezeket a helyzeteket, vagy úgymond ezekbe a szélsőségekbe beleszólni. Hát most is rengeteg hasonló jelenség van szerintem a mai világban is, amivel párhuzamot lehet vonni, legyen az bármi. De hogy olyan témák, amik mondjuk tabusítva vannak, például a boszorkányüldözésnél is próbáltak felszólalni ezzel ellen, de aztán nem mertek. Rengetegen voltak, akik direkt inkább kivégeztették magukat, ahelyett, hogy vallani mertek volna, mert az is egy opció volt, hogy jó, te bevallod a bűnödet, de akkor rákerülsz egy fekete listára. Ez viszont egy olyan társadalmi kirekesztettséggel járt, meg az egész vagyonod elkobzásával, amit a sheriff, a helyi végrehajtó szerv az igazából lenyúlhatott magának, hogy ezt inkább a halált választották. És aki meg fölmert el az ellen szólalni, az meg nagyon is veszélybe került, akár még a bírák is.
hogy aztán ők is a bitófán végzik. És szerintem rengeteg hasonló szituáció alakul ki a modern világban is, nem feltétlenül akasztással vagy égetéssel, de hogy vannak párhuzamok. Amúgy És most, ezekből jó igen. tanulni, csak az emberi természet az meg nem változott, csak a köntös más. Csak eszembe juttattad, hogy pont most volt egy ilyen eset, ugye van a J.K. Rowling, és ugye neki volt ez az esete, hogy mindegy, elég ilyen, mindegy, voltak megnyilvánulásai, amit nem mindenki fogadott jól, és hogy teljesen nagyon érdekes, mert hogy neki van egy podcastja, egy 3 órás, aminek az a neve, hogy Witch Hunt konkrétan, és ugye ő arról szól, hogy ő úgy érzi, hogy egy ilyen boszorkányüldözés áldozata lett, Igen. és igazából ez át lett szlengesítve kicsit ez a boszorkányüldözés, mint Witch Hunt Igen, angolul, igen. amit nagyon gyakran használnak Igen. egy ilyen, akár online megtámadunk valakit sokan. És ugye ez is nagyon Igen, és érdekes, hogy könnyű a át lett mentve. falkával menni, és könnyű együtt utálni valakit, és marhára bátornak kell lenni ahhoz, hogy felszólaljon valaki mondjuk a mainstream ellen, vagy tényleg azon a fősodor ellen, ami a mérvadó irányelveket próbálja meg, hogy hívják, megadni, vagy keretek közé szorítani. És igen. Hát csak az, hogy ez hogy hat arra az emberre, aki ennek az alanya, vagy áldozata, tehát hogy egy J.K. Rowling fel tud szólalni, mert ő neki már megvan az egzisztenciája, ami lehetővé teszi Igen, azt, de hogy kiálljon látszik, magát. hogy ezt is azért így nagyon könnyen le lehet például rombolni valakinek a jó hírét, egzisztenciáját. Nem szeretnék nagyon ilyen politikai dolgokba bocsátkozni most, de hogy tényleg nagyon fragile az embernek az egzisztenciája. És minél nagyobb úgymond hatalma van valakinek, nyilván annál nehezebb hülyét is csinálni, annál nehezebb kiközösíteni, de ez sem mindig van így szerintem. Szóval, hogyha van egy úgymond fölsőbb hatalom, aki ezt eldöntötte, vagy van egy mob, aki ezt eldöntötte, akkor igenis megy az levesbe. Hát és ahogy mondtad, hogy a Hagazusza is a boszorkánnyá válásról szól, hogy ebben a filmben azért megvan pszichésen indokolva az, hogy a főszereplő egy ponton miért kezd el tényleg boszorkányként viselkedni, egész addig az egész boszorkányság egy kívülről ráaggatott szerep, amiben beleszület. Gyerekként látjuk meg őt a történet elején. Végigköveti a film azt, ahogyan egy emberből tényleg boszorkány válik, hogyha eleget dobálják rád a sarat. Fejezetekre is van bontva, azt hiszem, hogy Igen. szarvak, a vér, valami, nem emlékszem már. Tűz. pontosan, hogy igen. Igen. És hát a The Witch-ben is azért ott a főszereplő, egyébként a The Witch ez egy érdekes debütálás, 2015-ös, de hogy valójában azzal a filmmel érkezett meg Anya Taylor-Joy, akit azóta már számos filmben látunk főszerepben, és ezeknek a filmeknek azért közös pontja az igényesebb boszorkányfilmeknek, hogy a főszerepet játszó színész nő és a rendező között van egy nagyon erős együttműködés. Tehát a Hagazusszában például egy lengyel színésznőt választotta a rendező, és nem véletlenül szerintem egy ennyire német tájban játszódó filmhez nem véletlenül választ egy olyan színészt, aki nem német, még akkor is, hogyha nem a beszédében ez talán nem tudom, hogy egy német nézőnek átjön, nekem egyáltalán nem jön át, de az idegenség az ott van. Igen, és azért ezeknek a boszorkánypereknek úgy mindig van egy kiindítója, hogy a J.K. Rowling ügynek is, amit hitelesnek érez hirtelen egy tömeg, és aztán ez a tömeghisztéria elkezd működni. Szálemben is az egyik első között egy ilyen rabszolgát PC-ztek ki, aki aztán úgy menekült meg, hogy elkezdett neveket mondani, és így terjedt szét ez az egész ügy. A Witchre visszatérve még annyi, hogy ott az a család, és az az apa, ahogy gondolkodnak, és ahogy viselkednek, az, habár ez a film nem a középkorban játszódik, és az igaz, hogy a vallás, az állam és az élet az sose volt szétválasztva, és hogy ez így egyben működött, de azért nem így beszéltek és viselkedtek az emberek, szóval ez még középkori mércével is kicsit fanatizmusnak minősül. Szóval is az a család, amit a Witchben bemutatnak. De nagyon hitelesen ábrázolják mégis, és pont erről egy másik beszélgetésben szó volt, hogy a történelmi filmeknél nagyon fontos a koncepció, hogy a mai néző ugye nincs kapaszkodója, csak az, amit a film ad neki. És a The Witch esetében azt
múzeumokkal, szakértőkkel együtt végzett kutatómunka előzte meg, angol-amerikai szakemberekkel együtt kutatták, hogy oké, akkor ez a New Englandi család, ez hogyan viselkedett, hogyan öltözött, és milyen berendezési tárgyaik vannak. És amikor ennyire alapos az előkészítői munka, akkor szerintem már belefér az, hogy ők úgy döntenek, hogy na már pedig itt a nyelvezet az még inkább... Persze, meg a Robert Eggers filmeknél is mindig ez van, ahogy még korábban említettem neked, hogy maxra van tekerve minden. Szóval a hangerő mindenen, ez a vicc egy ilyen eszenciába gyúrja össze. Stilizált kicsit az a... Nem is tudom, hogy a stilizált jó szó. Igen, az amúgy, de... Mert úgy értettem, hogy tudod, hogy nagyon így ilyen basic stilizált módon van bemutatva, hogy nagyon érthető legyen igen, számodra. de hogy az összes prekoncepció, ami a fejedben van erről, az valahogy most mint egy ilyen össze lenne gyúrva egy ilyen műzlivé. És akkor ez úgy van tálalva. És ettől lesz igazándiból érdekes is, mert hogy most egy, nem tudom, egy ilyen 17.-8. századi családnak az élete, az hát nyilván baromi unalmas. Anélkül, hogyha nem lennének benne ezek a túlzások, de a rendező többi filmjére is ez érvényes szerintem, ez a fajta eltúlzottság. Ami egy ilyen tudatos eszköz, gondolom én. Hogy a boszorkányüldözés kapcsán a saját életetekben egyébként érzékelitek már azt, hogy vigyázni kell azzal, hogy mit mondunk, mit kommunikálunk, kivel, hogyan beszélünk, ami persze az együttélésnek egy normális része, de hogy volt ilyen? Én abszolút szoktam ezt érezni, igen. Abszolút, hogyha ilyen úgymond szólásszabadság, ez is egy ilyen elcsépelt sallang, mostanában minden sajnos egy elcsépelt sallangá változott, de hogy alapvetően szerintem mostanában, amióta pláne minden nagyon egy ilyen átpolitizált dolog lett mostanában, eléggé szerintem vigyázni kell arra, hogy az ember mi az, amit közölni szeretne, és mi az, amit kivel mit oszt meg, inkább az. Én ezt éreztem. Valid. Én a munkám során is érzem ezt. Igen, én amúgy nem... persze. Én a másik oldalt jobban, tehát én nem feltétlenül a boszorkánynak érzem magam, hanem inkább úgymond a népnek, mert hogy én meg inkább azzal találkozom, hogy nagyon hamar hajlamos vagyok elhinni valamit, amit hallok, hogy többen így mondják, anélkül, hogy utána járnék, igen. Azon kapod magadat, hogy hú, bassza meg, én is részese lettem ugyanannak a tömegnek, akik igazából pont, hogy a boszorkányüldözést végzik. Igen. És az iszonyú nehéz akkor, amikor mondjuk egy ismerősöd kerül, vagy egy általad szeretett ember egy ilyen helyzetbe. Meg az van, hogy az embernek ez attól függ, hogy mennyire lesz az identitása része, szerintem az, amit elkezd elhinni. Mert amikor már nagyon beépül, akkor már ezen nagyon nehéz változtatni. Szóval, hogyha valakinek van valami XY vallási, politikai agendája, és azt már így interiorizálta úgymond magában, akkor, hogyha ez ellen valami kritikával, ezt valamilyen szintű kritikával illeted, akkor azt egy személyes támadásnak fogja venni, és nem alakul ki kommunikáció, hanem mindenki elbeszél a másik mellett. Hát meg valahol amúgy most így az online térben ugye tök a nagy ilyen kifejezés, az a buborékok kialakulnak, és ezek kb. Majdnem olyanok, mint ilyen kis faluk. Igen. Tehát, hogy ez a kis buborékok, és akkor az egyik buborék utálja, a másik buborékot nincsen átjárás, és hogy ez ilyen nagyon így... Tehát, hogy kicsit így visszafele megyünk úgymond ilyen téren majdnem. Tehát, hogy én ezt így észreveszem. Tehát, hogy most áthúzhatnánk, akkor igazából ezekben a filmekben szereplő, egymás ellen feszülő emberek most konkrétan ilyen Facebook csoportokat alakíthatnának, és hasonló helyzet lenne. Most második nézésre nagyon erősnek találtam azt a The Witch-ben, hogy a családban hogyan pártosodnak a karakterek. És most legyen szó 4-5 éves gyerekekről, hogy azok hogyan alkotnak egy csapatot az idősebb nővér ellen, hogy a szülők hogyan billegnek, és hogyan értjük meg a film végére, hogy bennük milyen belső folyamatok mozognak, ami miatt az egyik gyereket jobban szeretik, mint a másikat, ami a testvéreknél egy ilyen állandó belső konfliktus, hogy kit szeret jobban anyu, kit szeret jobban apu, és aztán a végén a nagy fináléban tényleg mindenki egymás ellen fordul, mint hogyha ez a család leképezné a társadalmat. Igen. Vagy legalábbis egy olyan kis közösséget, ahol ez mint szitu megvalósulhat. Igen. Ez egy jó. És amúgy szerintem az nagyon izgalmas, hogy
ugye az egyik filmben azt figyeljük meg, hogy egy karakternek kb. Van egy belső vívódás, és a konfliktus ott van, és ugye a Witchnél meg ugye van ez a család, és ugye a Witchnél meg konkrétan az van, hogy igazából a sötét erőknek úgymond van behatása, de ők csak indikálnak valamit, és valójában a család magát bomlasztja szét, és ez nagyon izgalmas, hogy egy ilyen dominólökésre az egész széthullik. És ugye szerintem nagyon jó ilyen ellentéte a két filmnek, hogy hol vannak az ilyen olyan úgymond konfliktusos pólusok benne. Igen. De a Hagazusszában ott az elejétől kezdve érzed, hogy ezzel a kislánnyal valami történni fog. Így. De olyan, hogy sok filmet láttam már, de hogy ennyire kegyetlenül rég láttam tényleg rombolni egy személyiséget, és hogy tényleg ez meg is történik, de nem hagyja ott a film, hanem jó, akkor most vesz, amikor szétrombolták az ő emberi méltóságát, az ő hitét a Albrun karakterének, akkor jön be a spiritualitás, akkor tölti meg magát azzal, ami az anyának az öröksége talán, akkor nyúl egy olyan erőhöz, ami már nem emberi erő. Amúgy szerintem nagyon izgalmas különbség, és ezre tegnap jöttem rá a két filmbe, hogy a Hagazusszában ugye van, én általán megállapítva van egy örökölt sors, tehát ott az van, hogy persze kiléphetne, de hogy a csajnak azért az elejétől kezdve látjuk, hogy azért az anyja is valószínűleg egy boszorkány, és hogy neki van ez az öröklés. A Witchben van egy választás, és szerintem ez nagyon izgalmas, hogy ott ugye az elejétől kezdve, ahogy Zinu, te is mondtad, egy ilyen downhill, tehát hogy ez a fétit, hogy igen, meg az, hogy igen, ahhoz, hogy valami mondjuk tragédia legyen, ahhoz szerintem valami értéknek el kell vesztődnie. Szóval ott alapjáraton azon kívül, hogy talán valami halvány remény volt, más nagyon nem. Igen, mert ott szóval, hogy igen. De még az is mintha még az se lett volna, szóval mintha még a remény se lett volna, tényleg, mint ahogy mondod, hogy egy ilyen teljesen determinálva. Vitatkoznék, mert a remény az ott volt a gyerek, aki igen. És ott van a pap. Szóval amikor az Albrun lemegy a templomba, és a pap beszél vele, akkor ott felcsillan a remény, hogy itt van egy kapcsolat közte meg a közösség között. Kiontatta, vagy nem is emlékszem már pontosan, mit mondott neki, de valamire ő ott úgy figyelmeztette inkább a helyet, hogy ő valami lelki támaszt nyújtott volna neki, szóval, hogy nem az volt, hogy akkor ott valami kapocs kialakult volna. Viszont én... Még egyet belenyugodt inkább, igen. Viszont én ott úgy állapítottam meg, hogy amúgy a Hagazusszában az nem egy vállalt gyerek. Tehát az nem arról szól, hogy ő akarja azt a gyereket, hanem ugye az is van, hogy megjelenik ez a másik karakter, aki arról beszél, hogy néha jönnek ezek a úgymond gonoszok, akik ilyen állati módon közösülnek a nővel, és hogy nekem kicsit az is egy örökölt sors volt, hogy igazából ő kapta ezt a gyereket, ő ezt nem tervezte el, nem szerette volna, és innentől kezdve nekem abban az egész filmben ő egy áldozat, és a Witchben pedig úgy érzem, hogy ott is áldozat a lány, csak a végén van neki egy választási lehetősége, és nekem valamiért így a Hagazusza egy tragikusabb történet, mert, és ugye mindkettőnek nem spoilerezem el a végét, csak hogy az egyikben van egy ilyen sokkal tragikusabb vég, tehát az egyik egy pusztulás, a másik egy újjászületés, és hogy itt ilyen lényeges különbséget látok, hogy a választott sors, meg az örökölt, és szerintem ez nagyon izgalmas ez a kettősség ebben a két filmben. Igen. De ez a Witch, ahogyan el szeretnénk képzelni a boszorkányokat, a Hagazussa meg ahogy elénk rakja a német valóságot. Igen. Meg az a Hagazusszát amúgy megnéztem volna úgy, hogy milyen lenne, hogyha ez egy tényleg teljesen realista film lenne. Szóval, hogy ha nincsenek benne azok az elemek, amik benne vannak, és amik szerintem itt-ott kicsit túlzásba is esnek, és talán kicsit a hatásvadászat felé mozdítják ezt a filmet, de megnéztem volna egy sima realista filmet arról, hogy egy ilyen kora, vagy egy ilyen késő középkori nő ott hogyan egy perifériára szorult nő hogyan éli az életét. Vannak benne olyan elemek, például, hogyha ilyen jelenetekre ki lehet térni, ami nekem nagyon-nagyon tetszett, amikor Kecskét Fej fogdossa a tőgyeit, és közben magához nyúl. Ez egy ilyen nagyon érdekes, így magam módján bizarr, de egy ilyen szép emberi gesztus, szóval, hogy ez egy hihető dolog ebben a filmben, aztán vannak azok a dolgok, amik már szerintem kevésbé. És érdekes lett volna szerintem, hogy mi van, hogyha ez a film ezzel a vonallal megy tovább. És nincsenek benne azok a supernatural elemek, amik aztán megjelennek. Vagy áttételesen vett supernatural elemek.
Nekem a Supernatural elemek teljesen realisztikusnak tűntek. Tehát most Így is lehet a nézni. végén van egy ilyen látomásos szekvencia, ami egy gombát leszed a főhős, megeszi, és ott elindul egy látomásos szekvencia, ami az összeolvadás a másik világgal, és minden, ami ott történt, én azt már ugye elfogadtam, de közben azt is értem, amit mondasz, hogy itt mint a két film lenne összeolvasztva egy dráma és egy nagyon látványos horrorfilm. Igen. Van benne meg benne van igen ez a kicsit ez a művészi vonal, amit mondtál, hogy ezt nem tudtam például, hogy Photoshop-ali. De utólag abszolút make sense, tehát hogy olyan képek vannak benne, amik... Hogy azért ezeket a kis művészkedéseket nagyon-nagyon szépen beleillesztette. Ja. Korán elkezdtetek rajzzal foglalkozni és filmmel is egyaránt, hogy nektek kamaszkorotokban mennyire volt fontos az, hogy egy film vizuálisan lenyűgöző legyen, maradandó és érdekes? Attól függ, hogy milyen filmről van szó, szerintem. Engem mindig a sztori az, ami jobban érdekelt, szóval egy krumplival is felvehették felőlem 220p-ben, hogyha van valami olyan érdemi mondani valója, ami számomra sokat jelent, de hogyha például ilyen atmoszféra filmeket vagy komfortfilmeket szeretnék, akkor a látvány az talán fontosabb. De valahogy úgy jó egy film szerintem, hogyha valahogy a forma és a tartalom találkozik, és valami koherens egészet alkot, szóval nem lehet egyiket leválasztani szerintem a másikról. Én őszintén szóval ezt nehéz megállapítanom, mert a titokban esténként a kis kocka tévében nézett filmek, mikor anyukámék aludtak, ezt így annyira nem tudom dekódolni, hogy ott a látvány mennyire fogott meg. Igazából nekem ilyen varázslatos dolgok voltak a filmek, főleg mondjuk Nagyvásznon, tehát a Tatabányai moziban mondjuk megnézni. Tehát a gyerekként valószínűleg nem értelmeztem annyira ezeket, és ugye később kezdtem el ezzel foglalkozni, de inkább, ha ilyen grafikai szempontból nézzük, én találtam nagymamámnál kiskoromban egy Ószász angol rémtörténetek könyvet, ami tele volt grafikákkal, nagyon ijesztő grafikákkal így gyerekszemmel, és ilyen, de rendes ilyen morbid, és hogy például engem az nagyon megfogott, és azt nagyon sokszor lapozgattam, és nem tudom megmagyarázni, és lehet, hogy amúgy, hogy onnan lett a bekattanásom így a tudat alatt így a horrorra, most ez így rájöttem, hogy lehet, hogy ennek. Mostanában rengeteg olyan film készül, ami csak egy ilyen vizuális stroboszkop, vagy egy képernyő kimélő, vagy nem is tudom mi. Sokan nagyon szeretik őket, én nem tudom, én nem bírom ezeket. És nekem még ilyen second screennek se jók már ezek a filmek, szóval, hogy most mondjak valamit, meg nem akarok senkinek az érzelmi világába beletiporni, de hogy például vannak az ilyen nagyon látványos animációs sorozatok. Ott van például az Arcane. Jaj, annyira nem tudok vele mit kezdeni. Szóval, hogy hiába van baromira megcsinálva, hiába robban fel minden, ami fölrobbanhat, meg az összes animációs megoldást kihasználja. Ha valaki mondjuk egy filmnek erre az aspektusára izgul, és azt biztos nagyon szeretni fogja, de amikor nem látok mögötte semmi tartalmat, vagy igazi koncepciót, vagy agyat annyira, akkor én ezeket például úgy pattintani szoktam. Én vitatkoznék, mert szerintem annak jó a sztoria annak a sorozatnak, de ez most nem pont arról szól, de... Én azért az elmúlt éveknek ebben a tendenciájában, hogy ezek a szerzői filmekről ismert rendezők kapnak óriási budgeteket, Yorgos Lanthimos, azért Nolan, a mi európai szemünkkel azért határ, hogy mennyire... Amerikaiaknak már a Nolan is művész. Igen, tehát hogy azért ott van az igény, hogy azért megyünk moziba, Nagyvásznon, ami nem ez a sidescreen, hogy az egy kiemelt pillanat legyen, hogy ott kapjunk valami plusz, hogy valaki megfogja a kezünket, és bevigyen egy világba. Az érdekes, hogy például ezek a filmek is amerikanizálódtak szerintem nagyon. Szóval például pont, hogy a Yorgos Lanthimos mondott, hogy ez a szegény párák, az szerintem az már egy ilyen nagyon amerikanizált verziója, mert hogy egy olyan közönségnek is készült. Meg hogyha nem ilyen lett volna, akkor nem jutott volna el odáig, ahova el is jutott aztán. Szóval, hogy ennek van egy ilyen ára is szerintem valahol, hogyha valami egy ilyen szubkultúra dolog marad, akkor lehet, hogy érdekesebb, mint hogyha ezeknek a rendezőknek tényleg, ahogy mondtad is, egy ilyen hatalmas büdzséből most valami új, nagy tuti cuccot kell létrehozni, ami nagyon széles közönség számára befogadható. Ha ajánlanátok a Hallgazószert, akkor hogy ajánlanátok, és akár a nézőknek, hallgatóknak?
Hát nem tudom, én ahogy mondtam, hogy szerintem ez egy ilyen nagyon egyedülálló, kicsit különös, ilyen arthouse horror film, ami szerintem nagyon kevés van, ami ezt jól csinálja, és baromi atmoszférikus, és én nagyon szeretem az ilyen típusú lassú filmeket. Pont ezzel szögezett le valamennyire, hogy ez egy ilyen, alig beszélnek benne. Szerintem a film első felében kb. 3 mondat, ha elhangzik. És ez önmagában szerintem kicsit egy ilyen meditatív folyamat, ilyenkor, hogy figyelsz. Nem olyan értelemben meditatív, hogy ellazít, hanem hogy valahogy a figyelmedet fenntartja. És akkor inkább azt mondanám, hogy akkor koncentrációt mondanék, akkor inkább talán meditáció helyett, de hogy ez volt az, ami például az én figyelmemet ebben megragadta, hogy erre figyelni kell, és akkor figyeltem is. És ez egy jó eszköz volt ahhoz, hogy valahogy bevonja a figyelmemet. Hát amúgy ez egy jó kérdés, hogy hogyan ajánlanám. Én mindenképp azt mondanám, hogy szerintem kell, hogy egy állapotban legyél. Tehát, hogy ez nem az a film, amit így most csak úgy nem tudom, leülök és akkor filmezek. Azért szerintem valamennyi türelem ez a filmhez kell, illetve ez a film olyan szempontból szerintem ilyen teret ad neked, ami ijesztő tud lenni. Mármint ezt úgy értem, hogy sokáig megy egy jelenet, és ott azért az agyad teret kap arra. Ez nem az a film, ami tudod, így nem akarok gondolkodni, leülök, és akkor megnézek mondjuk egy Marvelt, ami fontosan pörög, hanem nem. Itt azért neked van időd elgondolkodni, asszociálni, ami szerintem azért egy ilyen ijesztőbb dolog tud lenni, tehát a horror így benned is megtörténik kicsit valahol, vagyis én ezt így éltem meg. Egyébként ez a 3 külön szekvencia, ez itt jól működik, és tényleg 3 fázisát mutatja meg ennek a változásnak, leépülésnek, nevezzük, aminek szeretnénk. És én is azoknak ajánlom, akik tényleg szeretnek belemenni egy horror világába, tehát nem egy felületes ingert, vagy egy gyors szórakozást várnak, hanem azt, hogy na, akkor ez most mélyen megmarad, és akár még napok múlva is eszünkbe jutnak ezek a képek. Ha kedvenc jelenetet kell mondani, vagy ha ezt a játékot játsszuk, ahogy az Zénó mondta, a kecskéset, ez így nagyon megmaradt. Meg az átváltozós szekvenciája, amikor nő lemerül a mocsárba, és kapunk egy ilyen kis rövid művészfilmet igazándiból, az egy ilyen nagyon izgalmas. Hát nekem ez a gyerekelvesztés, hogy ezt a filmet olyan embereknek azért hát nagyon megrázó lehet nézni, akiknek van gyereke. Tehát, hogy ahogyan a gyerekét elveszti ez a nő, azt szerintem nagyon érzékeny és nagyon fájó. Én más jelentet fogok mondani, vagyis nagyon ilyen, az érdekes, hogy mindketten olyan jelenteket mondtuk, ahol ez a nő igazából egyedül szerepel. Nekem azok maradtak meg, amikor nem, és nekem az egyik az, amikor mielőtt meghal az anyja, odahívja az ágyába. Nekem rettentően ijesztő és nyomasztó volt ez a jelenet, tehát hogy elkezd ez most kicsit ugyanúgy most kicsit történelmre rákapcsolok, hogy ez nagyon sokszor van az, és ez mindkét filmben megjelenik, hogy igazából boszorkánnyá akkor tudsz válni, hogyha már a nem érettség nőként megtörténik, tehát hogy elkezdesz menstruálni, és ugye ez az ilyen szexualitás is előjön a Witchben is, a lány is úgy van ábrázolva, ugye ő a legidősebb, igen. És ugye a Hagazúszában is ez megjelenik, ugye, hogy az anyja ezt észreveszi, hogy neki ez megtörtént, és nekem az, hogy az anyja elkezd ilyen állatian viselkedni, ez rettentően rémisztő volt nekem, és ugyanúgy rácsatol, hogy amikor ugye a dombon vannak, és az a nő úgymond elárulja őt, akkor nekem ez így nagyon nyomasztó, ez az ilyen, tehát hogy érdekes nagyon, hogy az emberek kezdenek el állatmódon viselkedni, és hogy nekem azok a jelenetek, amik így belém ivódtak, hogy ez így borzasztó, tehát nézni is rossz. Hát ez amikor az anya a lányát elkezdi nőként amikor az anya már nem gyerekként tekint a lányára, hanem nőként, az mindig egy ilyen nagyon ijesztő helyzet. És a The Witchben ugye a végén van, amikor beszól az anya, hogy úgy nézel apádra a szajha szemeiddel, mint ahogy viccelődtünk, hogy ahogy a Réka így az operatőrökre itt, hogy így nőként ilyen, úristen, akkor ti most egy ilyen harcot vívtok igazából, és hogy a gyerek meg még gyerek valójában, mi gyereknek látjuk az Anya Taylor-Joy karakterét, még akkor is, hogy mindig ott van az, hogy kamaszodik, oké, az öccse is ott nézegeti, de hogy attól még lelkileg ő egy gyerek, és az a fájdalom, amit ő megélhet akkor, az viszont szerintem belejátszik abba a döntésbe, hogy ő választ egy új. Amúgy azt nem tudom, hogy azt észrevettétek el, de hogy amúgy annak van egy olyan olvasata is, hogy az anya ezt azért mondja, mert ugye a fiú tényleg úgy néz a nővérére, mivel nincsenek
nők, és hogy ő ezt be is vallja, ezt a bűnét. Igen. És hogy az anya úgy gondolja, hogy őt a fiút a bűn miatt ragadta el a gonosz. Tehát, hogy igazából itt egy olyan is van, hogy hibáztatja a lányt, hogy miatt esett bűnbe a testvére, és itt én behoznám azt, hogy én nagyon sok amúgy keresztény szimbólumot felfedeztem mind a két filmben, és ami nekem baromi izgalmas, hogy ugye a fiút, amikor megtalálják, akkor kiesik a szájából egy alma, ami a megkísértés, a hag az utcába pedig egy kígyó megy a nőhöz, és hogy én ezeket nagyon elkezdtem összekötni, ezeket a filmeket, és nagyon izgalmas, hogy megjelenik az Évának is úgymond a motívuma, ez az első úgymond bűnös nő. És hogy ezek ilyen nagyon izgalmasak, és ugye mindkét filmben van kecske. Igen, a kecske az egy fontos. Igen, és ugye a kecskéről én amúgy tökre elkezdtem így gondolkodni, hogy miért, és képzeljétek, én utána olvastam, és hogy nincs... Baphometnek volt a szimbóluma, jól tudom én, az is Minek? egy ilyen Baphometnek volt a szimbóluma a kecske. Az ilyen pogányisten. Igen, és de az az érdekes, hogy nem egy rossz isten önmagában. Igen, de hogy nincsen amúgy, tehát hogy nincsen kimondva, hogy mitől jött ez, hogy ő a gonosz, és hogy olvastam ilyen teóriákat, és ugye az legegyszerűbb az, hogy mivel Jézus a bárány, ezért egyértelmű, hogy akkor legyen, és hogy nekem nagyon izgalmas volt, hogy... Mivel Jézus a bárány, ezért egyértelmű, hogy a kecske a gonosz? Hát mert az ellentét. Mármint, hogy úgy, hogy a fehér bárány, ugye, ami a puha minden, és van a kecske, ami a fekete, van neki a szarva, tehát annyira egyszerűen az ördögre asszociálsz vele, és hogy amúgy, amikor néztem... De fordítva volt ez. Szóval, hogy pont, hogy ezek az asszociációk jöttek, vagy később jöttek ezek az asszociációk, hogy az ördögnek szarva. A tojás vagy a tyúk esetleg. De ez így van, hogy a kecske miatt lett szarva az ördögnek. Ja. Szóval, hogy ez olyan, mint hogy ábrázolták az ördögöt például az elején, kék volt az ördög, mert hogy minél távolabb volt Istentől, és az Isten fényétől. Ez nagyon izgalmas, hogy sötétség van, és akkor ott kék az ördög, és akkor így bepirosult szép lassan, ahogy mondjuk ezek a pogány, amikor valami olyan pogány elem érkezett, vagy nem is érkezett, ami be tudott épülni. Minden, ami nem keresztényi volt, azt beépítették az ördögnek a képébe. És akkor valami megmaradt, valamit meg így elhagytak szépen lassan, de hogy a szarv is onnan jött, hogy akkor az is így másik pogány istent imádunk, akkor az ördög, az bármi, ami nem keresztényi. Igen, Zénó egyébként középkori kardvívást csinál, hobbiként. Igen, úgy hobbiként ez a foglalatos. Hogyha a Witchet kéne ajánlanatok, vagy ajánlanátok, akkor hogy ajánlanátok ismeretleneknek? Mondd csak. Nem mondod. Én mást ajánlanék, de én nagyon bírom a Witchet, csak hogy szerintem arról most elég sokat beszéltünk. Hogy ha ajánlanom kéne valamit ezzel a témával kapcsolatban, akkor az nem egy boszorkányfilm, de nekem a személyes kedvenc filmem, és szerintem a lehető leggyönyörűbben megcsinált film az a Mihály Hanekének a Fehér Szalag című filmje, ami, hogyha ezt a protestáns etika kérdéskörét olyan árnyaltan és olyan finoman vizsgálja, hogy ez valami elképesztő, ez egy nagyon-nagyon jó film, meg ami még eszembe jutott, ez se egy horrorkönyv, de aki kedveli ezeket a boszorkányos millióket, annak egy nagyon kellemes olvasmány lehet ez a Vas Albertnek a Funtanelli Boszorkány című regénye, ami a kis erdélyi havasokban játszódó kis tanmese igazándiból, de kellemes. Hát a kiközösítésről és a áldozati létről. Meg a nőkről. Hegyek. Hát én a Witchet ajánlom, mert nekem most nem annyira jut eszembe más, de hogyha én a Witchet úgy tudnám ajánlani, hogy így ha valakit érdekel egy családi dráma összegyúrva egy folklórral, egy folklór horrorral, és akár még egy ilyen kicsit belevinném egy női revenge sztorit majdnem, tehát hogy szerintem ha valakit ezek a témák érdekelnek, akkor a Witch az egy nagyon izgalmas egyveleg, mert szerintem azért nagyon sok zsanra össze van benne keverve, de nagyon jó ízléssel. Én a Witchet azoknak ajánlanám, akiknek egy belépőre van szükség, mondjuk akár a szerzői horror megközelítésekbe. Tehát ez az a film, amit szerintem az is tud élvezni, aki csak, nem tudom, a Netflixen félig néz meg egy horrorfilmet, átpörgetve, és most szeretne egyet végignézni elejétől a végig, meg az is, aki egyébként szereti a szerzői megközelítéseket, és szerintem ezért is volt ekkora siker ez a film, ugye tényleg Sundance-en debütált, tehát azért ez egy nem kultnak nem mondanám, szerintem nem kultfilm, de hogy ez egy nagyon-nagyon erős indulás, ami meg szintén én nagyon
így nagyon kedvesek a szívemnek azok a filmek, ahol az igényességet látom, és hogy itt a berendezésben, a jelmezekben, a viselkedésekben, az egésznek a milliójében és az atmoszférában én nem nagyon találtam kivetni valót. Igen, még hozzátenném az igényesség mellé, hogy a szándék az szerintem fontos, hogy miért csinálunk filmet, szóval ebben látszott a szándék, szerzői szándék, és nem az, hogy akkor most gyártsunk le a 27. nem tudom én micsodát, hogy ne ezzel a nem tudok erre jó magyar szót mondani, de nem egy ilyen corporate passion-nel készült alkotás, és kicsit tényleg túllép ezen az úgymond hagyományos értelemben vett horror keretein, szóval hogy nem arról van szó, hogy most akkor ijesztegetni akar, hanem mégiscsak valami többet ad. Bocsánat, de muszáj ezt a fanfektet elmondanom, akik YouTube-on nézik, hogy igazából ez azért vicces, mert pont van egy YouTube videó, aminek az a címe, hogy $4 millió ez hogy nem sikerült megcsinálni, és a Witchben van valami nagyon nagy baki, vagy valamilyen kosztümös ami nem passzol, nem néztem meg, csak van egy ilyen videó, ami van, csak hogy vicces, hogy így az nagyon igényesség, de rárimel, de amúgy minden filmben találnak bakikat, tehát a Trónok harca kávés után már igazából... Igen, mi itt a művérrel szerencsétlenkedtünk, de az is elég baki gyanús volt, de mégis megcsináltuk. Valószínűleg egyébként készíteni ezeket a filmeket fán. Úgy zárásként elmondom, hogy mikor a Hagazusszáról kérdezték a rendezőt, az egy ilyen low budget film volt, és évekig csinálták, de mondták, hogy nagyon nagy szeretettel csinálták, mindenki nagyon szerette forgatni ezt a filmet, és így közben az egyik legnyomasztóbb film, amit láttam az utóbbi években. Úgyhogy igen, de hogy ez is jó, mert működik. Zárásként azt kérdezném, hogyha levetitek a középkori gúnyákat, öltözeteket, és kivesszük a botot a fejünkből, akkor mivel fogtok foglalkozni? Most mi az, amiben benne vagytok, és ami után akár kutattok? És ez lehet egy saját projekt is, tehát nem feltétlenül pénzkereset érdekel, hanem az érdeklődési kör. Én mostanában szívesen el vagyok a középkori gúnyában. Amúgy ezek mellett pedig egy ilyen animációs rövidfilmet fejlesztek most, ami egy ilyen kis furcsa, ilyen elég tempós hangvételű artfilm lesz. Hát igazából most ez nagyon-nagyon általánosan fog hangzani, de hogyha nagyon summázni kéne, akkor erről a fogyasztói társadalom ellentmondásairól. Mert hogy szerintem annyira baromira sok direktíva ér minket, amik totál összeegyeztethetetlenek, hogy ebbe ez szerintem maradandó károsodást okoz mostanában az emberekben, legalábbis bennem biztos, hogy sikerült. És hogy ezt szeretném valahogy filmre vinni. És szerintem ezzel sokan tudnak rezonálni, és ilyenek. Hát ugye említettem az elején a saját filmemet, de amellett van egy Sparhelt nevű kollaboráció, egy ilyen stúdiókezdeményezés, amivel mi alkalmazott munkákat csinálunk, igyekszünk ott is szerzőek maradni, például Palágyi Ildikónak csináltunk egy videoklipet, ami kicsit szerintem a témára rárímel, mert ott nagyon előjönnek ezek az elhagyatott ház, kicsit horror, kicsit ezek a női elemek, és ezen kívül pedig a több mint 30 darab növényemet gondozom, és nagyon szeretek a természetben tartózkodni, főleg így nyáron, és kicsit átszellemül. Tehát úgymond ez az ilyen boszorkányos létet így mond kiélni, hogy ez az erdőben fákat ölelgetek, lefekszem a fűbe, megnézem a bogarakat, és így kicsit így próbálom úgy látni magam, csak jobb állapotban, mint a Haggaduszának a főszereplője. Nagyon örülök, hogy most találkoztunk ezeknek a filmeknek a kapcsán, és remélem még fogunk más témákkal is foglalkozni, és nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és a hallgatóinknak és nézőinknek is köszönöm azt, hogy most is követtek minket, hogyha hasonló beszélgetések érdekelnek titeket, akkor nézzétek meg az oldalunkat, iratkozzatok fel, nézzétek meg a többi témát, a többi altémát, és ezek a beszélgetések mindig mások, amikor elkezdjük, mi se tudjuk, hogy hova érünk a végén, de most ide értünk, és egy ilyen Grimm mesésen fejezzük be, itt a vége, fuss el vele, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!